Készítsd elő, és ugrass be. Nem jó? Lovagolj egy kis kört. Ne sietesd. És ugrass be. Ugrass be. Úgy. Nagy kör. Úgy. Már fordítod. Mindig íven legyen a ló. Még egy nagy kört lovagolja. Íven legyen. A körnek a meccéspontja a rúd legyen. Jó? Oké. Tehát, hogy ne sokat menjél egyenesen. Úgy, és fordítod. És kis kört lovagold. Úgy van. Még egy kisebbet, és szépen átvágtázol a rudon. Úgy. Ne nagy legyen az íve. Úgy. Nyugi. 3. Szuper. Íven. Úgy. Még egyszer. Úgy van. Még egyszer. Nyugodt legyél. Szuper. Közepére a rúdnak. Még egyszer. Úgy. Nézed, hova mész. Nyugi. Jó. Ne rúgjál bele. Várni a távolságot. Még egyszer. Szuper. Ne sietted. Ne lovagold el. Maradjál egy ütembe. Még egyszer. Ugratni egy kicsit. Úgy. Szuper. Még egyszer ugyanígy. Ha látod a távolságot, megérzel valamit, attól nem kell semmi más csinálni, csak nyugodtan ülni. Szuper. Oké. És lépés. Meghúz a derék.